Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szeretném bemutatni ma este előadóját, Vince Bálintot fogadják szeretettel. Vince Bálintról most annyit tudok elmondani, hogy jó barátom, természetfotós, és hogy miért hívtuk meg, ez az előadásából kiderül. Bálint, kérlek, kezd meg az előadást. Köszönöm szépen. Üdvözlök én is mindenkit. És hát derüljön ki, hogy hogy kerül a csizma az asztalra. Vágjunk bele. Próbálnám persze ezt a... Igen, vissza. De? Igen. Hát az udvaron együttélés a természettel, mint természetfotósként. Kedves barátom Karcsa, ahogy említette, egy kicsit, hogy úgy mondjam, még rejtélyes a dolog azoknak, akik nem ismernek, hogy mi is fog kisülni belőle. De először is kezdeném azzal, hogy hála Istennek nagyon sokan vagyunk a világon, akik természetfotózással töltjük a szabadidőnket, és nagyon sok közülük magyar, világhírű, és nagyon kimagasló eredményeket értek el. Vannak, akik egész gyerekkoruk óta már tudatosan építették föl ezt a pályát, de vannak a későn érő típusok, hát én is hozzájuk tartozom. Egy kicsit ilyen szomorú, smiley képpel kezdek, mert szeretném először is azt ezzel a képpel bizonyítani, hogy gyakorlatilag nagyon kevés dolog elég ahhoz, hogy egy emocionális üzenetet átadjunk, ha a természetet nagyon jól, kellő figyelmességgel és érzékenységgel járjuk, és ez bizony olykor egy két falevél és egy jeges motívum egy megfagyott patakban elég kifejező tud lenni, de számtalan ilyen van, akár egy magbanknak is nevezhetjük, a téli fotózásoknak ezt a pár felvételét, amit most bemutatok. Maga a lényege az egésznek az, hogy igyekezni kell kerülni a fényt. Hát az azért furcsa, hogy a fotózáshoz ugye benne van a fényképezéshez, fényre van szükség, de hát nagyon sok olyan helyzet van, amikor a lehető legkevesebb fényt kell, hogy használjuk, nehogy becsillantjon az adott felület, vagy olyan zavaró fények jöjjenek be, ami már bántja az ember szemét. Egyik legnagyobb kihívás ez a felvétel volt, ami világversenyen is dobogós lett, nemzetközi versenyen is. A Madarak az a címe, és ennek az elkészítéséhez körülbelül, ha jól emlékszem, 4 vagy 5 hatalmas fekete esernyőt használtam, és az mögé bújtam be, hogy takarjam még azt a kevés fényt is, ami beszűrődött volna. Természetesen a jégen kialakult légbuborékok adták ki ezt a formát, csak ez nagyjából egy 30x40 centi méretű volt ez az egész ábra, de ezt észre kell venni. Állandóan kint kell lenni, járni a természetet, és akkor találhatjuk, ha figyelmesek vagyunk, akkor találhatjuk meg, de elég egy rossz mozdulat, és a megdermedt pillanatot átvarázsoljuk, illetve szerte foszlik egy rossz mozdulat során. Ha már mozdulatról beszélünk, akkor is térről, akkor a másik kedvenc témám a madarak fotózása. Itt egerészőjövek harcolnak, és egy különleges időjárási szerencse hozta ezt a képet össze. Itt is kellett a fény, bármilyen hihetetlen, hóban, télen bizony kellett vakukat is használnom, és azért jelennek meg ezek a szép részletek a madár szárnyai, madarak szárnyai, tollai, mert ezek a plusz fények rásegítettek, és a háttérben maga a levegő is olyan volt, hogy egy
olyan expozíciós beállítással, szinte színpadivá homogén hátteret tudtam létrehozni. Ugyanez az eset ebben ennél a képnél is. Itt mindjárt el is mondanám, hogy azért a természetfotósok többsége, és nagyon sokan nem is titkoljuk ezt, bizony nem arra várunk, hogy elénk jöjjön a szerencse, hanem dolgozunk ezért. Azaz igyekszünk azért, természetesen tiszteletbe tartva a természetfotózás szabályait, bizonyos trükköket bevetni. Itt még segítünk is valamilyen formában az élővilágon olyankor, amikor kevés a táplálék, és ez a téli időszakra igencsak jellemző, és ilyenkor nagyon szépen lehet az adott helyszínre, ahol mondjuk kényelmesen lefotózhatok egy ilyen jelenetet. Hát ez annyira nem volt kényelmes, mert egy kocsiból féloldalvás teleobjektívvel a rét közepén hát álltam, illetve hát ugye az a kocsi nyilván fűtetlen volt, és nem járt a motorja sem természetesen, és onnan fotóztam, de vannak olyan helyzetek, és vannak olyan fotósok, és én nekem is vannak olyan leseim, amik már fűthetők, de eleinte bizony nem ilyenek voltak. Azért lassan véget ér a tél, megindul az olvadás, és ezek között az első virágok, amik megjelennek, ugye a hóvirág, ami ott, ahol élek, majd ez nyilván ki fog derülni az előadás folyamán, nagyon sok van, jelentős állománya van, kedvenc témám, alig megyek valamennyit, úgymond az udvaron, mert ez az udvar fogalmat azért ne úgy értsék, hogy a házam udvara, hanem többé-kevésbé egy bizonyos pár tíz kilométeres gyűrűt képzeljenek el, ami hát rengeteg gyönyörű természeti kincset rejt. Ő a Dunavölgyi csillagvirág, ő is az első, aki megjelenik a tél végén, egy kis diszkó, és ő a fekete kökörcsin. Itt ebben is szintén fényt kellett adnom a fénynek, mert különben valószínű sötétek lettek volna a virágok, ezért külső vakukat használva, de mértékkel megvillantottam, hogy a belső virágszirmokon belüli részletek is előjöjjenek, és így drámaibbá vált maga az amúgy is az időjárás miatt a vihar felhők gyülekeztek, egy olyan képet tudtam alkotni, amit elképzeltem, mert azt azért tudni kell, hogy többnyire a fejünkben születik meg először a kép. Legalábbis én mindig ezt szoktam mondani, több éve vezetek természetfotós tábor gyerekeknek, 12-17 éves fiataloknak, akik tanítunk más természetfotósokkal együtt ezeknek a dolgoknak a minél szebb lefotózására, de mindig az elsődleges dolog, amit elmondok nekik, hogy először tudjátok, hogy mit akartok, és utána nyomjátok meg a gombot, bár ma a mai világban ugye, nyugodtan nyomkodhatjuk, nem az a 21 néhány felvétel, vagy 36x24-es ugye, eredeti filmekre, kisfilmekre készített képekbe kell gondolkodni, hanem sokszor egy-egy másodperc alatt akár 10-20 felvételre is képes, nagy felbontású gépekkel is dolgozunk, de ezeknek a gyerekeknek, akikkel foglalkoztam, nem, gyerekektől nem elvárás ilyen technika. Nekem van egy pár ilyen gépem, sőt, tudok olyanokról, akiknek volt szerencséjük olyan gépet is kipróbálni, ami 120 felvételt képes készíteni egyetlen egy másodperc alatt. Nyilván komoly utómunka, illetve idő, mire kiválasztja belőle az ember a megfelelő pillanatot.
Tehát most nyugodtan lehet fotózni, akár egy telefonnal is, amikor a szülők kérdezik, hogy mit hozzon a gyerek, vagy milyen gépet vegyünk nekik. Mondom, ha nincs gépe, elszük ágában ne legyen, ott van a telefon. Avval is lehet fotózni, és egyre több a telefon, és bizony egyre több olyan nemzetközi természetfotós tábor pályázat van, ahol külön kategóriában ilyen képek is díjazásra kerülhetnek. Másik nagy kedvencem idén, bár ez nem idei felvétel, de idén egy kicsit rágyúrtam úgymond a Leány Kökörcsinre, és egy kicsit közelebbről megvizsgáltam. Ez is ott van nagyon közel a lakhelyemhez. Szinte a szirmok közé mentem. Nagyon korán kell kelni ahhoz, hogy még időben ezeket a jégkristályokat, amik láthatók a virágon, megörökíthessük, mert a nap már láthatóan a horizont fölött van, és pillanatokon belül ott vannak a vízcseppek, ahogy ezeken szintén a Leánykökörcsineken látható is, hogy már elolvadt a völgy hidegében ráfagyott víz. De ez már egy kicsit közelebb, sőt, kimondottan nagyon közelről, ugyanaz a virág, csak a jégkristályra koncentráltam, annak a hangulatát próbáltam visszaadni, azt a makróvilágot, ami ott bent van a finom szálak között. Gyönyörű minden virág, ami tündököl, de számomra azok is érdekesek, amikor az elmullás, az elvirágzás történik, akkor is kijöttem. Itt egy trükköt azért bevallom, bevetettem. Ahhoz, hogy kihozzam a virágnak valóban ezt a hervadásban rejlő szépségét, ehhez egyszerűen levetettem a felső meleg fekete pulcsimat, kifordítottam a puha, ilyen bolyhos, a fényt meg elnyelő és a vakutól nem vissza csillanó szőr, illetve anyag használatát, háttér használatát kihasználva egy kicsit művivé vált, de nem öncélűen, pont azért, hogy magát a virágot, magát ezt az elmúlás szépségét bemutathassam. Általában mi úgymond olyankor megyünk, ezt már említettem a jégfotózásnál is, amikor viszonylag úgynevezett szórt fények vannak, akkor szép a tájban fotózni, mert a színek is akkor jönnek ki. A makrofotózásnál, ugye, amikor kisebb állatokat, rovarokat fotózunk, vagy virágokat fotózunk, szerencsés, ha állványt használunk, persze olyankor, amikor még nem annyira mozognak azok az állatok, még meg vannak dermedve, ahogy a virágnál is lehetett látni, még az éjszaka pár cseppjei rajtuk vannak, akkor még nyugodtan állítgathatjuk azt az állványt, nem fog elrepülni. De a mai technika már azt is lehetővé teszi, hogy annyira tökéletesek és annyira több minden felhasználó barát rendszerrel ruházzák fel a gépeket, hogy akár kézből is lehet fotózni, és nem kell vakut sem használni, mert olyankor bizony becsillannának a szárnyfelületen azok a fények, így viszont a homogén, szórt fényben szépen előjönnek a részletek. Itt is ugyan a fekete kökörcsinnek az elvirágzott szárában egy karoló pókról készült egy felvétel, szabad kézből fotózva. Egyre közelebb vittem az optikát hozzá, nem különösebben zavarta őt. Nyilván tisztában volt vele, hogy nem jelentek számára veszélyt. Ő a szibériai nőszírom, szintén egy pók. Az eső után lehet látni a vízcseppet, ahogy a szíromlevélen éppen hát visszatükröződik, illetve látható, és maga a pók, ami várja az áldozatot, szintén nem győzöm hangsúlyozni, nem süt a nap.
Ha sütne a nap, teljesen más lenne a felvétel. Persze olyankor is megvannak a lehetőségek, vagy nevezett derítőket használunk, illetve olyan ernyőket, amikkel megtörjük a nap erős fényét, és lehetőségünk van egy kicsit homogénebb képkészítésére. Na, itt azért kellett az állvány, mert itt látható még, hogy igaz, hogy nem mozgott, de azért az a pókháló a legkisebb rezzenésre, a legkisebb fuvalatra is a felkelő nap fényében berezonált, és ezt az optikai hatást, illetve az ellenfényben való fényképezésnek a bemutatására szolgáló úgymond technikát csak állványal tudtam megoldani, illetve annak használatával. Különben valószínű, hogy rengeteg életlen kép készült volna, bármennyire is jó a gép. Itt lehetett szabad kézből, mert szinte mozdulatlan volt a rét. Azt szokták mondani, annak idején legalábbis, mert én is jártam azért természetfotós tanfolyamra, bár én 17 éve fotózom úgymond csak természetfotósként, az akkori tanfolyamon az oktatóink, hogy az a fotós, akit kitesznek egy rétre és egy négyzetméteren nem talál magának témát, az ne folytassa inkább a fotózást, mert akkor nem a géppel van a baj, finoman szólva, és ez így igaz. A természet tele van, ott van a lábunk előtt, tényleg csak le kell hajolni érte, ott van az udvaron, hogy ismételjen magának az előadásnak a címét. Ebben az volt a nagy kihívás, ebben a felvételben, hogy rettentően fújt a szél. Úgy táncolt a nézőként keresztül, hogy hol csak egy fehéret láttam, hol meg bejött a képbe a bogár, és akkor elkezdtem tolni neki az exponáló gombot, még a végén sikerült így elkapni, a 100-ból 1 elvét alkalmazva. Hát itt nem kellett kapkodnom, ahogy az imádkozó sáska sem kapkodott különösebben. Itt csak lehasaltam, és a naplemente fényeiben egy kontrasztos felvétel sikeredett. A fűszálak közt nagyon sok csoda rejlik, érdemes lehajolni, persze azért számolni kell a kullancs veszélye is, főleg ha olyan helyen vagyunk. Hát akad is sokszor bőven belőle, de hát már rutinosak vagyunk benne, de ne kiabáljuk el, jobb elkerülni. És ha már fűszálaknál tartunk, ezt a képet teljesen a véletlen alkotta. Semmiféle mesterséges háttér nincs mögötte, csak képzeljenek el egy hatalmas, nagy magasságúra nőtt rét, ami még kaszálót, ahol még nem járt a fűkasza, ahol én éppen úgymond derékig érő fűben gázolok, és egyszer csak észrevettem, hogy hoppá, valaki lóg a szeren. Na, akkor fogtam, gyorsan lehasaltam, és az égbolt volt maga a háttér, és hát a kellő expozíció általában manuálisan állítom be, és többnyire egy természetfotós mindig manuálisra állítja a gépet, mert mi igyekszünk a helyszínen már olyan képet alkotni, amivel a legkevesebb utómunka van, mert elég magát a jó mozdulatot elkapni, nem hogy még utána azon gyűrjük magunkat, hogy ebből hogy legyen egy élvezhető kép, arról nem is beszélve, hogy a manipuláció, tehát azért nem igazán elfogadott, sőt, sok esetben nem, különösen ha az az élővilág kárára megy, ahogy ezt jeleztem már, viszont itt nem kellett semmi más csinálni, csak némi hát számolás, és akkor előjöttek az ellenfénybe ezek a részletek. Szegény sáska, ha se tudta hirtelen a helyváltoztatásával, ahogy ott a békésen gondolom eszegette a fűszálakat, megjelent egy hatalmas nagy szörny, és kimozdított
ott a pillanatból, és ugyanezeken a rét, persze nem ugyanez a rét, de ugyanezek a fűszálak között nem csak rovarok, hanem bizony más egyéb élő világ is éli minden napjait, és a város határában van egy olyan mező, ami különösen sok űrge élt, és őket fotóztam sok-sok éven keresztül, és készült is belőle egy mesekönyv, egy űrge mese, amit amúgy a YouTube-on meg lehet keresni, meg van zenésítve, és egy hangos könyvként gyerekeknek íródott, az ottani élővilágot mutatja be, ahol az űrge él, különböző állatokat, különböző fajokat, és az űrge hétköznapjait, amik igen meglepő pillanatokat tudtak számomra is produkálni. Ezt a képet nem mostanában készítettem, és egy sajtófotópályázaton, magyarországi sajtófotópályázaton is díjazott volt. Erről azt kell tudni, hogy nem ott voltam az óruk előtt, hanem körülbelül egy olyan 30 méteres önkioldó kábel volt a kezembe, exponáló zsinór, és távcsővel néztem messziről, hogy mit csinálnak az űrgék. És akkor nyomtam meg a gombot, amikor úgy gondoltam, hogy na ez most pont az a jó pillanat, és hát azért többségében nem mondhatni úgy, hogy egy idő után az adott fajt megismerjük, annak viselkedését úgy meg tudjuk becsülni, hogy mikor van egy-egy támadás, vagy mikor van egy olyan mozzanat, amikor érdemes azt a gombot megnyomni. Hát itt igazán érdemes volt. Itt az Álcsúcson című kép. Ez meg aztán végképp a véletlen műve volt. Ezt a pillanatot azóta se tudtam megismételni. Ő is bejárta a világot, Amerikától egész Ázsiáig mindenütt ott volt az elismert képek között a világversenyeken. Valóban azt kell mondjam, hogy tényleg kivételesen szerencse volt. Itt nem egy közeli gép volt kihelyezve, hanem egy nagy teleobjektívvel messziről fotóztam a határban az űrgéket. Őszintén hasonló módon készült felvétel. Itt használtam úgy rejtve vakut, hogy a kotorék mögött volt, mert ez egy domboldalon volt, és a kotorék mögött ott voltak elhelyezve a kiegészítő segédvakuk, és hát ugye a rádiójelre a szétszóródó homokszemeket, mert ez egy homokpusztán készült felvétel, megvillantotta, és így egy érdekes felvetet, de ez már sok-sok éve készült képek. Ehhez viszont nagyon-nagyon közel kellett lenni. Tehát itt annak az objektívnek a szószoros értelemben ott kellett az óra előtt pár centire lenni, hogy így készüljön el a kép. Bevallom őszintén, még én se láttam, hogy milyen pozícióban van a kis állat, és mikor exponáljak, egyszerűen csak nyomtam a gombot, próbáltam eltalálni, hogy talán sikerül egy olyan felvétel a sok közül, amit érdemes már betenni egy albumba, vagy megmutatni éppen itt önöknek. És ahogy mondtam, egy homokos élőhelyen, itt történetesen a juhászhoz vezető, aki kint szabadtartásos legeltetést folytatott, juhászhoz vezető úton flangáltak le föl az űrgék, és ott állítottam be a gépet, és szintén egy távkioldó segítségével exponáltam le ezt a már-már sivatagi vagy afrikai szurikátákra is jellemző dolgot. Na, itt volt az a pillanat, amikor, hát amire nem számítottam, az űrge annyira kíváncsi volt, hogy
Gyakorlatilag ez egy halszemobjektívvel, amit általában a búvárok használnak, készült kép. Mai napig megvan ez az optika nekem, és be szoktam mutatni előadásokon, illetve a gyerekeknek a táborba. Megrágta utána az űrge, mivel azt hitte, hogy a tükörképét, ahogy látta az objektív lencséjén, azt hitte, hogy egy konkurencia van ott, és neki ment, és hát bizony beleharapott az üvegbe, és a nyoma mai napig ott van, de eltettem emlékben, már nyilván nem tudom használni. De hát ezek az űrgék, azon kívül, hogy látható volt az első képeken, hogy igen aktívak voltak, és ugráltak, repültek, stb., többnyire elég egyhangú életet élnek, különösen a kicsikék, mert csak esznek, esznek, esznek és esznek. És azért hadd tegyem még hozzá azt, hogy nagyon sokat tanultam tőlük, jóval okosabbak voltak, mint én, mert többnyire nyáron jöttek elő, és én igaz, hogy egész nap kint voltam a réten, és vártam, hogy mikor jönnek el, hát nem jöttek elő. A klimatizált üregeikben ők nagyon jól el voltak napközben, csak amikor egy kicsit elment a napfénye, akkor bújtak elő, na, ehhez kellett egy pár év, mire rájöjjek, hogy én is csak úgy reggel, meg délután menjek ki, jó párszor sikerült napszúrást kapnom a semmiért, de megérte, mert csodás élményekben volt részem, és megszületett az űrgemese is. Ugyanezen a mezőn, hát a kisfuk, ugye? Ez is egy kis trükkel készült, mert ahhoz, hogy azért a kotorékhoz közel kerüljön az ember, azért meg kell dolgozni a természetfotósnak. Én történetesen itt a csirkefarhátat használtam csaliként. Elástam a homokba, mert állandóan, amikor előtte mindenféle kitaláltam, tojástól kezdve, olajos halon keresztül minden csodát, amivel úgymond arra ösztökéltem a kicsiket, hogy kijöjjenek napközben a kotorékból, mert ők még viszonylag hát az emberhez nem félnek annyira az embertől. Bizony pillanatok alatt fölkapkodták és visszamentek az odójukba, nem tudtam lefotózni őket, na erre oda kötöztem egy téglához a csirkefarhátot, és beástam a homokba, az illatszagát, vagy illatát érezték nyilván, és keresgélték, meg ott el voltak körülete, és így sikerült a kellő képet megcsinálni. Itt sem, még a városból se kellett kimenni, ez a város szélén, a TS marha telepén az ott tárolt szalmabálák között volt egy kotorék, itt már nagyobbacskák, sűdők, a rókák, őket sikerült mencse végre kapni, és hát ez bizony a Duna árterében egy fotócsapdával készült kép. A visszahúzódott víz, ugye látható a különböző úszadékok, gyönyörű szép, hát szinte egy berendezett színpadi díszlet volt. Igazándiból nem a rókára számítottam, mert az előtérben lehet látni azt a megrágott fát, ami valójában a hód után kutattam, a hódok után kutattam, majd erre szintén beszélek. És hát ugye ez az őszi időszak volt, és a télben is, ugye a rókák után menve, itt azért nagyon megfáztam, tehát hozzá kell tenni egész napként, nem konkrétan a róka volt a fő célpont, rét is, ha sokat fotóztam, és ott bizony az a szabály, hogy akkor mész be a lesetbe, amikor még sötét van, és akkor jössz ki, amikor már sötét van. Hát ez télen elég hosszú idő a fűtetlen lesben, úgyhogy nagyon vártam otthon este a forró kádfürdőt. Ez is a város határában. Őzekről. És akkor sem kell megijedni, ha nagyon erősen fúj a szél, mert avval is lehet kezdeni valamit, mert általában Széchenyben a legjobb makró fotózni, de van, amikor úgynevezett művészi fotókat csinálunk. Mondjuk itt azért én alkalmaztam, ugye szintén a mesterséges fényt, megfagyasztottam úgymond a mozgást, és azért
majd látnak újabb hasonló ilyen felvételt még. Azért lehet látni több pozícióban a virágszirmokat, ahogy mozogtak közben, de amikor villant a vaku, akkor megmerevedett egy nagyon rövid záridő folytán a kép. Egy beszélgetés közben a szürke marha telepen egy lóistálóban épp tárgyaltuk, hogy ott mennyire elszaporodtak az ürgék, illetve a gyurgyalagok. Észrevettem, hogy az egyik ablakrácson ott éppen trécselnek a fecskék. Egy nagy teleobjektív volt nálam. Hát az azért nem ajánlatos kézből fotózni, mert sok kilós, és még ez régebben készült kép volt. Viszont ahogy beszélgetünk, gyorsan beállítottam a paramétereket, már tudtam, hogy mit akarok, ugye először, ahogy mondtam is, a fejembe megszületett a kép, átállítottam monokromra, azaz egyszínű fekete-fehérre a beállításoknál, illetve a kontraszton is állítottam, és kifejezetten, tehát szinte alig kellett a nyers fájhoz hozzányúlni, kézből megpróbáltam néhány olyan pillanatot lefotózni, aminek az eredménye ez lett, és szintén egy olasz nemzetközi pályázaton díjazott, elismert kép lett. Ami azért nagyon jó az embernek az ilyen pályázatokon részt venni, mert egyrészt visszaigazolást is ad egy természetfotósnak, hogy valahol jó úton jár, valahol olyas valamit csinál, amit érdemes folytatni, és azért jól eső dolog az, hogyha érzi azt, hogy nem hiába csinálja, nem csak önmagának, vagy nem csak a szűk baráti körnek készíti a képeit. Szintén ott vagyunk még azon a mezőn, ahol az ürgéket fotóztam, pontosabban a mező egyik szélén, a fenyőerdő alján, a Mohaából ki búvó, úgymond mesegomba, a légyülő galócát. Itt is használtam, bár itt a kék órában használtam, amit a naplemente utáni időszakot nevezzük kékórás időszaknak, amikor kicsit hidegek már a fények, viszont egy meleg lámpafénnyel megvilágítva a gombát sikerült ezt a hatást elérni. És hát nagyon-nagyon közel az udvarhoz, úgymond, majd hamarosan kiderül ez a sok hivatkozás kapcsán, hogy hol is van ez az udvar, minek az udvaránál is vagyunk. Készült szintén ez a kép a mókus, vörös mókusról. Ő már az őszi időszakban gyűjtöget, és mindenhova teszi, rejti el az elemózsiáját télire, mert ő nem alszik téli álmot, ellentétben az ürgével, aki szintén a mókusok fajába tartozik, mókusfélék közé tartozik, ő viszont téli álmot alszik, mókus nem, és telente fölkeresi ezeket az élés kamrákat. A probléma csak akkor van, amikor egy másik mókus kifigyeli azt a mókust, aki szorgalmasan dolgozik, és ő fogja el, kivárja, amíg eltűnik a szorgos gyűjtögető, és oda megy és ellopja azt, amit ő összegyűjtött. Hát láttam ilyen esetet is. Ilyen az élet. No, hát ez a kép azért számomra nagyon fontos és nagyon jelentős, holott Magyarországon van egy olyan fotós, akiről ugye nagyon jól tudjuk, talán az ő nevét nem is szabadnak kihagyni, Potyó Imréről van szó, aki a Dunavirágzásról már számtalan nemzetközi versenyen készített fantasztikus képeket, és nyert vele díjakat, többek közt a BBC-n is. Hát én a tiszavirágot, ez egy kérészfajta, én a tiszavirágot, ami ugye nyár közepetáján kezd el rajzani, és több héten keresztül tart. Fotóztam, nem egyszer mentem el a Tiszára, és idén, talán egy hónappal ezelőtt, vagy egy másfél hónappal ezelőtt úgy döntöttem, hogy
megnézem én ezt a Dunavirágot itt, mi nálunk az udvar közelében, és megpróbálom lefotózni. Ez a Duna közepén egy alacsony vízállásnál egy sóderzátonyon készült felvétel, vakúval nyilván. Lehet látni a háttérben még a Dunát, illetve a túlsó partot. Ugye a vaku fénye nyilvánvalóan megvillantotta az előteret, viszont olyan vaku technikát használtam, ahol ez a két kérész valójában nem kettő, egy. Tehát a baloldali és a jobboldali megegyezik, csak szerencsére azon a síkban mentek, és ezért éles mind a kettő kép. Egy stroboszkópos felvételt készítettem vakuval, nagyon véletlen műve, és én ahhoz képest, hogy talán ha jól tudom, az első tucat Dunavirág fotók közé tartozik, én erre azt mondom, hogy lehet, hogy az életemben nem sikerül még egyszer ilyen pillanatot elkapnom. Hoppá! Ha már Dunáról tartottunk. És nézzük csak, hol is van ez az udvar? Hát gondolom, fölismerik egyrészt, akik az előző előadásban itt voltak, vagy nézték, láthatták dr. Aszódi Attilának az előadása, ugye a nukleáris energiáról szólt, és hát el kell, hogy mondjam, igen, én Pakson élek, Pakson lakom, és az atomerőműben dolgozom. Itt az előtérben látható ugye a paksi atomerőmű, ez közel 200 hektáros terület, ott a háttérben a város, itt egy nemzeti park, ami az erőmű 30 évi üzemelése után lett nyilvánítva nemzeti parká, a neve Duna-Szentgyörgyi Láperdő, és a túloldalon a szikek, itt van valahol az űrgemező, és hogy hol készültek az eddig látott képek, azt ezek a pontok jelölik. Magyarul nem kellett messzire mennem. Ez a lényege az egésznek, hogy nagyon, sőt, néhol nem is tettem ki az összes pontot, mert akkor csak egy nagy fehér foltot látnának, mert nagyon sok kép azonos helyen készült. Nem vagyok egyedül ezzel a gondolatisággal, illetve eszmeiséggel, hogy nem mozdulunk olyan nagyon messzire, mert ott van körülöttünk a csoda. Ezt más természetfotósok is tudják és vallják, és nagyon sokan tudatosan alkalmazzák is ezt. Persze nem vagyok ellene, ha éppen a világ másik végére kellene elutazni, vagy elutazni, még az is megtörtént. Tényleg jártam a Lapföldön és számtalan más csodás helyen, szerencsére, de a legtöbbet és talán a legsikeresebb, mondhatom nyugodtan, hogy nem talán, hanem mindig, a legsikeresebb vagy számomra legszebb képeket az otthonom közelében sikerült elkészíteni. Ennek nagyon egyszerű a magyarázata, azon kívül, hogy körbe vagyunk, nemzeti park a túloldalon a kiskunsági, az innenső oldalon a Dunántúlon ugye a Dunadráva nemzeti park területei vannak, tele van természeti védett területtel és természeti kincsekkel, de nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy ide bármikor kimehetek. Tehát itt nem kell nagyon sokat utaznom azért, hogy a végén esetleg na most vagy találkozom azzal a bizonyos fajjal, vagy nem, vagy virágzik az a virág, vagy nem. Ez ott van az udvaron. Persze ez az udvar tág értelemben értelmezhető. Na most akkor tényleg az udvaron. Ez tényleg az üzemi terület, tényleg az atomerőmű közvetlen területén készült, bent készült felvételek. Ez történetesen Franciaországban nyert egy elismerést, egy szintén rangos nemzetközi versenyen. Ez az atomerőmű hidegvizes csatornájánál, a vízkivételi műnél egy jégmadár, ahogy éppen leolvasná a Duna vízállását. Hát ugye látható, hogy jóval alatta van a nézet az ő szemszögéből. Sajnos ez gyakori,
egyre gyakoribb a klímaváltozás, az klímaváltozás, az mindenütt ott van. Itt kihasználtam, szintén ott van a hidegvizes csatornánál, számtalan faj van, olyan fajok, amik akár vízi szárnyasok, akár gázolmadarak, akár emlősök. Tehát nagyon sokféle fordulott meg a területen, és majd arra is kitérünk, hogy mi lehet ennek a magyarázata. Hát itt van az az első és leginkább szimbolikus kép, ami aztán végképp még profi természetfotósokat is megdöbbentett, mert amikor a Magyar Természetfotós Szövetségbe bemutattam, így a felvételinél kellett választanom 10 képet, hogy felvegyenek, ez már jó pár évvel ezelőtt volt, akkor megkérdezte tőlem az egyik felvételiztető, hogy ez a világ melyik pontján készült, és amikor én közöltem, hogy ez a paksi atomerőmű szintartó bukója, azaz a melegvizes kifolyónál, nem akarom idézni a mondatot, hát ha kiskorúak is vannak, hát nem nagyon akarták elhinni. Pedig így van. Igaz, hogy ekkora hó azóta sem esett, sajnos, ahhoz tényleg alapföldön kellett járni, hogy lássak nagy havat. De akkor szerencsém volt, és különös fényviszonyok, a nap felkelte, a víz törése, és arról nem is beszélve, hogy a magyarázat egyszerű, az ott a Duna árterében élő és a halas tavak, amik az erőmű körül, ugye ott a légi felvételen látható volt, befagynak, akkor egyszerűen nincs sehol táplálék, csak ott, ahol nem fagy be a víz. És hol nem fagy be? Hát jelen esetben a melegvizes és a hidegvizes csatornánál nem fagy be, és bizony ott, ahol nem fagy be, ott meg tudják fogni a halakat, és komoly csatákat vívnak, vagy éppen a nászukra készülődnek, itt épp egy nagy kócsag a nász időszakban szépítgeti a tollait, hogy minél tetszetősebb legyen, de ugyanúgy, ugye, ahogy mondtam, az élelemért küzdenek, nagyon kőkemény harcok, itt is nyomon követhetek. Ezek gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy másodpercek töredéke alatt játszódott le, holott tudni kell a gázolmadarakról, hogy sokszor bent ülünk a lesbe, és egy órán keresztül egy lábon áll, és meg sem mozdul, és mi ott van a kezünk a nyomógombon, hogy mikor mozdulsz már meg végre, mikor tudok rólad már végre egy felvételt csinálni. Hát itt mondjuk nem kellett annyit várni, mert ugye itt komoly, ahogy mondtam, komoly harcok mentek a jó hal fogó helyekért, és tényleg pillanatok alatt sikerült ezeket a felvételeket rögzíteni. Nagyon rövid záridővel látható, hogy a nagyon gyorsan lezúduló hűtő meleg víz közvetetten a rendszerből kifolyó, a Dunába kifolyó víz még ezen a vízoszlopon is csökkent, veszít a hőmérsékletéből, és úgy hagyja el az üzemi területet. Meg tudtam fagyasztani ezt a mozgást, és majd erre még visszatérek, erre a vízesésre. És ezért igazándiból szerencsésnek mondhatom magam, mert olyan természetfotós vagyok, aki olyan helyen fotózhat, ahol más senki. Mert ide akárki nem jöhet be. Sőt, ide senki nem jöhet be, olyan, akinek nincs engedélye. Itt minden be van kamerázva, itt pillanatok alatt ott vannak. Mesélhetnék róla, hogy még én is néha pórul jártam, mert elfelejtettem az őrparancsnoknak jelezni éjszaka, hogy kint leszek, és bizony kirángattak a sátorból annak rendje módja szerint. Ez volt az az első felvétel, ami 2012-ben Bécsben, a WIC Centerben emblematikus képe volt, és elsőként talán az ottani atomenergetikai szakemberek legalábbis elmondása szerint elsőként hát mutattam be képeimmel a világon azt, hogy milyen élővilág élhet itt egy ilyen területen.
Hát bizony a fokozottan védett fekete gólya is, ugye ott fészkel, én már nagyon-nagyon sok éve, mondhatjuk úgy, hogy évtizedek óta nem is egy, hanem több ilyen gólyafészekről is tudunk. De akkoriban szenzáció volt a nélusi lód is, ami aztán kiderült, hogy valójában ők nem a nélusokról jöttek, hanem Angliában van egy nagyobb egyedszámuk, és ezek inkább ott onnan valószínűsíthető, hogy érkeztek hozzánk, de épp egy terepszemlén voltam, ez is a melegvizes csatornánál készült, és a kocsiból egy mindig nálam lévő fényképezőgéppel és egy nagy teleobjektívvel sikerült ezt a képet készíteni róla. Na és itt térünk vissza a melegvizes kifolyóra, illetve a színtartó bukorra. Itt már kihasználtam a modern fotós technikát, ami amúgy létezett a fotózás őskorában is. Ezeket az egymásra exponálásos történeteket megcsinálták már a sima filmekkel is, úgyhogy nem tekerték tovább a filmet, hanem egymásra fényképeztek a művészek, számtalan ilyen híres alkotás van. Hát a multi-expónak nevezett technológia ma már alapból szinte majdnem minden gépbe bent van. Egyszerűen csak be kell állítani, hogy hány expót akarsz egymásra tenni. Igen, ám csak ezt meg kell tervezni, hogy mi legyen a háttér, mi legyen a motivum, és abból mi sül ki, az egy másik kérdés. Hát nagyon szép dolgok sülnek ki, különösen amikor a pipacsnak a szíromlevele összeolvad a vízesés zuhatagának a mintázatával, ami több ezred része a másodpercnek. Tehát ezt, hogyha egy mondjuk a másodperc század vagy kétszázad részével fotóztam volna, akkor elmosódott lenne a kép. Itt körülbelül 2-3 ezred másodpercnyi töredék volt az exponálási idő. Itt meg egyszerűen játszott. Ez ott volt a műtárgy mellett ezek a pipacsok, nem kellett semmit csinálnom, elfordultam háttal a melegvizesnek, ott volt a rengeteg pipacs, lefotóztam, utána visszafordultam, és megkomponáltam a vízesésben, és ráfotóztam, és így készült el a kép. Itt is két expóból készült el. No, de ha már az udvaron vagyunk, akkor szintén látható maga az erőmű, és előtérben az egyik magyar papagájnak is nevezett gyurgyalagunk, ami nagy, igen nagy számban él, költ ott, ő partfalakba fúrja az odúját, és ott költ, de nálunk a kivezető övcsatornának a rézsűjébe, illetve valamikor volt ott egy ökopark is, és ott állatok is voltak, akkor különösen nagy számban voltak, de miután az megszűnt, és hát ugye ezek a madarak ösztönszerűen visszajárnak költőhelyeikre, akkor lehetőséget is teremtettünk több olyan lösz, hiszen a Duna löszös partfalai vesznek minket körül. A cégvezetés úgy döntött, hogy egy-egy munkálatnál például leállítottuk költési időszakban a munkálatokat azért, hogy ezek a madarak ugye nyugodtan felnevelhessék a fiókáikat. És utána olyan élő helyeket is hoztunk létre, újítottunk fel, partfalakat martunk le a környezet településeken, illetve a Paks környékén, ahova visszaköltöztek nem csak ők, hanem a parti fecskék is. De ahogy sétál az ember ott az erdők, illetve az olyan hát őrzött terület ez is, de már nem a kerítésen belüli területről van szó, de ugyanúgy megfigyelik, szinte belebotlik az ember ilyen jelenetekbe is. Na, ilyenkor nem szabad az, hogy oda megyek, jaj, de cuki vagy és megsimogatlak című történet. Lefotóztam gyorsan, arrébb mentem, és bizony megjelent anyuka, a kis Gida felpattant, és elmentek a sűrűbe.
Ez is az udvaron van, mégpedig egy védett növény, az árvalány hajnaplementében ellenfénnyel fotózva, ugye megtörik a fény, aranyórának is nevezzük ezt az időszakot, és ezrével az árvalány haj odabent. Na, ő egy igen érdekes dolog, mert hogy az erőműben, és itt talán itt kapcsolódik az egyik legjobban, világhírű magyar tudósok, Neumann, Teller és sorolhatnám, szoborparkja, a látogató központunk előtt egy híres szoborpark, Teller és a többiek, között bizony előjött egy olyan növény, és országos viszonylatban is jelentős állományban, amit úgy hívnak, hogy kúszózeller, ez egy Natura 2000-es jelölő faj. Hát védett növény, és ha jól tudom, nem akarok butaságot mondani, de elég komoly összeg per tő, talán 50 ezer forint, nem biztos, de képzeljenek el ebből több tízezer, akár százezer tövet, ami ott van. És ott van a parkban, ahol minden nap megyünk. Hát persze különböző, ezt a kertészeink vették észre, gondnokaink, az erőmű gondnokai, azonnal kitáblázták a kollégák a területet, és hát bizony óvjuk, és büszkék vagyunk rá, hogy egy ipari, úgynevezett ipari területen ilyen is létezik. Ha már ott vagyunk az erőműnél, onnan tényleg csak egy karnyújtásnyira vannak a horgásztavak, amit annak idején úgy van egy ősei ága a kondortó, de ez történetesen a nevelőtavak, illetve füzes tavaknak nevezett helyen van. Lehalásznak, annak, ugye a telepítésekkor ott vannak halneveldék is, és a lehalászáskor a sekély vizekbe a gázló madarak, itt történetesen egy kis kócsag jelent meg. Itt a szürke gén próbált volna kivenni valamit a vízből, hát ez az a ritka pillanat, amikor nem sikerül neki, de többnyire sikerül. Nagyon-nagyon-nagyon éles szeme van, és nagyon eredményes vadász, de itt most történetesen egy gyöngyhalásszal van dolgunk. Vagy éppen a sekély vízben, vagy az ott kialakított itatónál lesben egy szajkó fürdik esténként, ez, vagy nyaranta többször, napközben is megjelennek a madarak. Volt olyan nap, amikor alig egy-két óra leforgása alatt egy tucatnyi különböző fajt számoltam meg, akik oda jöttek fürdeni, inni, tisztálkodni. Itt is a vakuknak köszönhető, a háttérben elhelyezett vakuknak, hogy ilyen hatást sikerült elérni. Itt meg pecázás közben fotóztam ezeket a törpegémeket. Egyszerűen horgáztam, mert szeretek horgászni is, és tudtam, hogy ott van, mert elárulták a horgásztársak, hogy ők már többször látták ott mozogni azon a horgászhelyen. Na, én szépen elmentem a horgászbottal, és természetesen a fotós állványa rajta az objektív, illetve a gépváz, és pecázgattam, úgy csináltam, mintha nem érdekelnének egyáltalán ott a nádasba ezek a kis fiókák. Őket viszont nagyon érdekelte, hogy én mit csinálok, és én közben kattintgattam. Őt szintén a Bubos Banka, aki hasonló módon üregben él, és szintén ott az erőmű közvetlen közelében, bocsánat, az erőmű közelében készült a felvétel. Hát itt is komoly, rövid záridőre volt szükség, hogy el tudjunk kapni ezt a pillanatot. Itt viszont semmire sem mentem volna a rövid záridővel, mert egyszerűen csontsötét volt, mikor ez a felvétel készült. Kialakítottam úgymond egy olyan nézőpontot, mintha drónról készíteném a felvételt, és egy halszem objektívvel fotóztam a hódokat. Mert hogy bizony beköltöztek erre a tóra, különösen a Kondor tavon, ott van egy ismert hódvár,
és erre a bedőlt fűzfára, ami a víz színétől alig magasabban helyezkedik el, fölé egy állványrendszert építettem, amire egy mozgásérzékelővel felszerelt kamerát tettem, és vártam, hogy majd jön a hód. Hát de nem jött. Aztán rájöttem, hogy hát akkor be kell vetni valami trükköt, és elkezdtem itt is etetni, almával természetesen, és kiderült, hogy ez bizony a nyestnek is ízlik, és egy olyan pillanatban kaptam el épp a nyestet, amikor a fényképező gépről ugrik le magára a fa törzsére, de ezt úgy képzeljék el, hogy a fényképezőgép és a fa között nincs 50-60 centi távolság. Tehát olyan nagy látószöge van ennek az optikának. Ez meg a hódvár fölött ugyanarról az állatról, tehát a hódnak kitett csalira bizony rájárt, és első időből távolról, szemből, a szemközti partról fényképeztem, és hőkamerával figyeltem. Aztán utána bevetettem magát a mozgásérzékelőt, és rábíztam a munkát. Persze más dolgom nem volt, csak egész éjjel fent lenni, és cserélni az ellopott kaját, hogy végre sikerüljön egy jó kis felvétel. De nem mindig így készültek. Ez a kép a hódokról úgy készült, hogy egy vízbe helyezett les, amit a kollégáim, a munkatársaim, itt jegyzem meg, hogy én minden képemet csapatmunkának tekintem, mert nem is tudnék olyan igazgatóságot mondani, aki ne venne részt, ne segítené a munkámat. Valamilyen módon mindenki ott van a történetben. És hát ugye látható, hogy bizony nagyon érdekes felvételeket sikerült rögzíteni. Itt ez ugyanaz a bedőlt fa, de itt a hód feltörte magát a jeget, mert ő már egy fejlett jószág, a kölykök azért erre nem képesek, pár centis jeget, és kijött egy kicsit csúszkálni. Ez a hódvárnak a felső része, itt bizony 16 vaku villant egyszerre. Hát szokták nekem mondani a horgászok, hogy első időben bizony azt hitték, hogy jön a vihar, villámlik, és visszatérek arra a történetre, amikor a tekesek rángattak ki a sátorból, nem szó szerint, de még az első időben, mikor a hódokat fotóztam, 5 éven keresztül minden éjszaka kint voltam, egész ez év májusáig, áprilisáig, a pandémia ideje alatt is, minden éjjel szinte, és egyik éjjel elfelejtettem az elején bejelenteni, hogy itt vagyok a kerítés mellett, és a hódokat fotózom. És kiderült, hogy egy gyakorlat van, és észrevették a villogást, és ez gyanús volt, és azonnal kijöttek, rám küldték a tekeseket, akik ott járőröztek. Hát csak azt hallottam egy komoly erőteljes hangon, hogy kérem, jöjjön ki a sátorból. Még jó, hogy nem azt mondta, hogy feltett kezekkel, mert a víz közepén volt a lesem, hát elég nehéz lett volna megúszni egy vízbeesés nélkül, de ahogy rám világítottak, megismertek, és akkor természetesen folytathattam tovább a munkát. Azóta is minden nap szigorúan bejelentem esténként az őrszolgálatnak, hogy kint vagyok. És hogy mennyire igaz, hogy valóban a kondortavon az itt látható, hisz a háttérben ott van maga az atomerőmű, és épp három. Na most itt pedig maga az utolsó dia, ami ugye valójában hát egy töprengő hódról szól, ami felteszi talán magának azt a kérdést, hogy vajon miért vannak olyan sokan ellenem, mikor végre visszatértem, egyszer már kihaltam, ugye, mert 1800-as években kihalt a hód, és 1996 és 2008 között azt hiszem
sikerült egy olyan visszatelepítési program, ami az eurázsiai hódot ma már szinte hétköznapi jelenségé tette Európa szerte, Magyarországon is. Persze nem látni nappal őt, mert nem egy nappali állat, az északi területeken igen, de ahhoz, hogy mi találkozunk vele nappal, ahhoz nagyon nagy szerencsére van szükség. Hát ennyi lett volna, és köszönöm szépen a figyelmet.